Sziasztok! Én vagyok a Kúter. Ebben a videóban a foci lesz a téma. Pillanat. No. Ciao. Ciao bella. Foci lesz a téma. Dekát, 1, 2, 3, 4, 5. Ne zavarjatok már, hogy itt néztek. Nem tudok koncentrálni. Néztek meg a kamerán. 1, 2, 3, 4. Igen, kemény vagyok. Tudok többet is, amúgy, de rekordom 81. 1, 2, 3, 1, 5. Jó van. Leoszthatjuk focizni. Elmondjuk is. Hoppá. Jó, van egy ilyen felvételi mód. Hoppá. Jó. Jó. Na. No. Figyelj ide. Világkört csinál. Na jó van. Ha tetszett ez a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornámra. Ciao. Ciao.